Jól laktál? Valakinek kell fogyasztani. Hal meg éhen szegényke. Valakinek enni kell. Hát én még úgy vagyok, ahogy hallod? Ja, van borotva. A bátya, mi meg se borotválkoztam, se alul, se fölül. De biztos, hogy a golyókra rá fog menni 2 darab borotva. Azt tuti. Te ki ez a chips? Akit átkozol. Dehogy az. Tauti. Hát az én volt feleségem az mennyi? 42 éves. Te hány éves vagy? 20 éves. 21 lesz. 21 lesz. Ez a cseppjány. Ja, hát az dehogy az. Hát ez még 20 éves. Amaz meg majd vénasszony. Azt mondja, nyugi, csak enni ment oda. Nem ide valósi vagyok. Enni jöttél csak? Megmondta. Azt mondja már az úton. Azt mondja már, ő már komolyan hal meg éhen. Hát mondom, figyelj már, és hogy olyan csávóhoz mennél, akinek enni sincs mit, azt mondja, ő nem menne akkor, ha nincs kaja, ő nem megy. Laci, hogy ki ő akkor? Hát most Lacikám, most ha nyáron én még ha live-ozni fogok, meg egész időszakban, akkor úgyis 100-at fogol megkérdezni, hogy ki ő. Erzsivel mi lesz? Viletsz. Hát, Audon, megbeszéljük még azt az Erzsikét. Hát még nem késő. Ezt mondja, ilyen csajok sehol sincsenek. Józsi. Mi? A vak? A vak az ott hol van? Hát a vak nem bírja torkolni. Hát így van, Antikám. A vak az ott hol van? Ez meg egy torkos malac. Ha tud főzni majd, balról többet ér. A vaktól többet ér. Hát de ennek más a megszólalása is, mint a vaknak. Nem vagyok kavarjó, Tamás. Ez nem bolond. Tanult nő vagyok. Ez nem szellemi fogyatékos. Én nem vagyok az. Hát azt mondom, hát a vak az szellemi fogyatékos. Nincs valakinek eladó ház. Mi kell? Megveszem? Mi kell neked? Eladó ház, olcsón. Nem tudtok valami házat eladót olcsón? Ez nem vak. Nem igaz, Dodi? Nem tudtok tényleg? Hát itt úgyis mennek a nagy bizniszek, gyerekek. Valami kis olcsó házat nem tudtok? Mennyiért? 2 millió? 4 millióért. 4 millióért, gyerekek. Nézd csak. Már mész? Jaj, most jöttél. Milyen nászajad? 4 millióért? Cigánytelep szélén? Ne a cigánytelep közepén, mert tudjuk, hogy a cigánytelepen van 800 000. Nem kell a cigánytelep közepén ház. Hol legyen az a ház helyileg? Ahol közel vannak a kukák, meg közel van a buszváró csikkezni, meg a benzinkút. Lásztat mondjad. Hát én nekem nincsen 4 millió, te ember. Ez akar venni házat. Nekem kell ház. De nem tud senki. Hát nekem nincs 4 millió. 4 millió volna, gyerekek. Hát szóba se állnék veletek már. Hát tudjátok, milyen nagyász lennék? Jaj, cigány. Finomra. Hát ki a szomszéd? Hát Jani, hát te ismered? Melyik Jani? Szomszéd. Ismer? Hát a múltkor látod, mikor is. Te ezt ismered?
Ide állok, nem menjen a járra is. Itt van a határ mellett. Na hát akkor... Ja, várjál már, te Tünde. Hát te vagy az a Tünde, nem? Hát a Pikaónak a felesége. Na? Te vagy az? Jó, jobban jársz, mint a vakkal. Ja, jó, van, én nem tudtam elképzelni amúgy. De mondom, hát ki ez, mondom, ki ez? Már egyre több lány van bent. Azért kérdem némektől, hogy figyelj már, te nem csávó vagy? Ja, jól van. Tőled is megkérdeztem, hogy csávó vagy-e? Hát én nem tudtam, csak nekem tegnap valamit mondott a Tünde, most ugrott be, hogy Tünde. Ja, még nem? Jó van, akkor nem te voltál. Hát elhiszem, Pikaó, láttam, azért már így elhiszem. Szia, Bobek! Úgyhogy gyerekek, szia, Kapus, itt az egyik patkányírtó. El lehet nektek a 20 centis faszotok? Bátyja csak megy egy kört, az már itt a gyerek. Itt milyen fasz van akkor? Szia, Rosinger. Már mész, Tóti, vagy mi van? Te is itt vagy, Kausa? Baszhatjátok a ti 20 centis faszotokat. Szia, Roland! Tehát igen. Nézd meg, milyen jó kislány, ez is olyan, mint az anyja. Amit a kezébe vesz, rögtön a szájába teszi. Hát a tojányomat. Olyan mocskos ez is, mint az anyja. Lány, az lényege kaja legyen. Az a lényeg, hogy legyen kaja neki. Igaz? Mondjad nekem, mondja, egy a lényeg, legyen kajasz. Köszönje, bácsi. Na. Eszik. Igen, Bobek. Eszel? Hajdúhatház, ott van a ház. Hajdúhatházon. Hajdúhatházon, te ember, szétbasznak. Hát ott szétszurkálnak, te ember. Hát ellopják a biciklit az udvarról. Hallod? Hát egy tyúkot nem tudsz venni. Hát, ha kell, az udvarodon megpucolják a tyúkot, azt úgy viszik el. Jó ember, Hajdúhatházon. A bolond vagy cigány? Hol vagyok? Hát már itt hol vagyok? Kakast is elviszik, öcsém. Hát biztos lehetsz benne. Hát meg Hajdúhatházon, hát szétbasszák az asszonyokat, a feleségeket is megbasszák a cigányok. Hol jártam? Debrecenbe voltam. Öcsém, úgy eltévedtem, gyerekek, már mondtam. 45 kilométer helyett 140-et mentem. Ott ilyen? Hát Dávid, én már voltam ott csajhoz. Esküszöm neked, Dávid, én nem tudom mióta vagy a live-omba. Dávid, én soroltam is nektek, hogy én mentem oda egy csajhoz, amint leszálltam a vonatról, a csaj a bátyjaival, testvéreivel, meg ki tudja milyen baszótársaival várt engem a vonatnál. Hallod, köszönés nélkül, de jó telefonod van. Avval kezdték, de jó telefonod van. A másik megszólalt, nincsen 2000 forintot a gyereknek gyógyszerra. Így köszöntöttek, jó gyerek, Hajdúhatházon. Hát mondom, Istenem, hova jöttem, bazd meg. Nincs 2000 forintod a gyereknek gyógyszerra. Na, menjetek oda. Hallod, ott még nem is kocsival voltam, bátyja, hogy beülök a kocsiba, aztán elhajtok. Meg kellett várnom a reggelt, még jön a korai vonat. Na, a nagy börtöntöltelékekkel. Hát biztos, hogy ettem már, nem ettem még. Nagyon picit ettem. Én majd eszek. Vettem nutellát is. Meg vettem energiaitalt, hogy legyen energiám.
Ennek nincs embere. Ennek nincs embere. 5 éve nem baszott. Hát te. 5 éve nincs kapcsolata. Nem volt férfival 5 éve. Délután? Hát persze, hogy nyugos voltam, az idegbajt elkaptam. Ha nem tudtam haladni, abban a gecivel beletört a csavar, szét kellett szednem a szűzmáriáját, nem találtam meg semmit, bazd meg. Az a küszködés, meg a kájhám is bedöglött, füst volt, megfájdult a fejem. Hát persze, hogy ideges voltam. Roland. A gyerek hány éves? Hány éves? 8 hónapos. Ha melyek beretválkozok meg mindenhol. Bizony, Tóti. Máma brutális torkozást rendezünk. Mondjad csak. Máma brutális torkozás lesz. 5 éve nem volt senkie. Meg nekem se. Szia, László, vagy Váradi. Jó laktam. Jól laktál? Annyitól? Olyan vagy, mint én. Egy szádér. Gyerek a szomszédé. Torkozindesz. Az már tanult el a torkozindeszt. Szerelindesz. Szerelindesze taxi. Bobek. Azt mondja, muti a nőt. Túlette magát, szakad le a nadrágról, azt mondja. Úgy jó lakott, hogy ki kell gombolni a nadrágját. Kigomboltam. Már megtettem. Felpuffadt a hasa. Annyit evett. Hát ez is egy éjbeteg. Azt mondja, fiatal. Hát 20 éves. Gusztikám, ez mi legyen? Azt mondja, ez ki. Mindegy, ez ki. Ha ez? Dehogy nem. Szia, Robi! Itt a Caca Robi is. Befogy indesz. Jaj! Géza, László, Géza. Figyelj már, László, Géza! Én most követtelek téged vissza, mert ha te nem lennél itt a live-ba, nem is tudom, mi volna velünk. Ki az a jánya az adatlapodba? Feleséged vagy a lányod? El kell menjek. Azt mondják. Gézám! Az a lányod vagy a feleséged? Mennyit adsz neki? Hogy mennyit adok neki? Mi? Hát én nem pénzes csaj, ez Tóti. Mit teszik már le? Miért tetszál meg? Ezt mondja, hónap, hogy hordja a kávét. Meddig maradsz itt kicsim? Azt mondja, hogy ráér. Vigyid le ott környékemen. Itt a környékemen tátja 30 millió egy lakás. Azt mondja, vigyilló. Azt mondta, hogy ráér. Ki az a gyerek? Mondd már meg nekik. Mondd meg, ki az a gyerek? Jónásé. Kié? A Jónásé. Hát de melyiké? Hát a tiéd. Na látod? Ez Lara. Ezt mondtam nektek, mikor Én kérdeztétek az tőlem, apukájához. hogy hány gyerekem van. Azt mondtam nektek, hogy van 3, megmondom azon kívül 10, amit rám fogtak. Le sem bírod tagadni, nézzél már rá. Dik azt mondja, hogy hát nem hiszem el. Hát figyelj! Hát figyeljetek már, új tagok, vagy új csatlakozók.
Ez szerintetek hasonlít én rám? Még a füle állása is. A füle állása is olyan. De. És ráadásul magyar puja. Nem magyar, fehér. Nem fehér. Csoki. Azt mondja, nem gyengén. Tiszta apja. Oh, nehéz megmondani. Ugye, Bobek? Ugyanaz. Igaz? Még az a Pillája. Ó, agyám, Miklós. Jó van. És ezek is rám fogják. És ezek is rám fogják. Főleg itt. Nézd meg. Az nem azért kopasz a haja, ha elaludta. Mondom. Ezt mondom. Hát figyelj, én megmondom nektek őszintén, én nem csinálok belőle titkot, egy párszor azért felspiccoltam, na. De nem sűrűn. Azért azt tegyünk hozzá. Persze, elég egy alkalom, mindenki ezt mondja. Egy párszor én felspiccoltam, de nem olyan sűrűn. Géza, ha te nem lennél, az a live-nak annyi javauna. Téged is értessen az Isten, ez a Géza valami hívő. Nincs villás kulcs nála. Azt mondja, hasonlít rám. Hát gyerekek, én nem is így nézek ki valójában. Hát miért így nézek ki? Hát attól, hogy most én hajléktalannak látszok, meg nem foglalkozok magammal, én nem így nézek ki. Akkor is hasonlít rá. Hagyjad már. Majd kopasz megmondja. Kopasz az nem szokott hazudni. Itt vagy kopasz? Szemöld, nincs is szemöldöke, te fiú. Kinek? Larának? Képeken nem így nézek. Hát az hina. Hát erről beszélek, gyerekek, én nem így nézek ki. Valójában, attól, hogy ilyen hajléktalannak láttok, mindig. Csinálj már egy cigit, te menyecske. Az anyja és azt van fogva egy pujesz. És ugye az anyja és azt mondja az anyja, hogy az enyém. Ugye bemutattam a kislánykát itten, ugye kérdezi mindenki, hogy kié, meg kié, meg kié. Hát mondom, figyelj, az anyja azt mondja, hogy az enyém. Na most szerintem meg nem az enyém, mert szerintem nem az. Na most ott van az anyja, nézd meg az anyját, csak hogy lássad az arcát. Ott az anyja. Kopasz. Na ugye? És nézzél meg engem, kopasz. És most nézd meg ezt a kislányt. Larici. Meg ne fújjon attól a izé. És nézd meg őt. Rá szerinted? De ez is azt mondja, tiszta te vagy. Tudod, kire hasonlít még? A Lacára kicsinek. Hát ez mind azt mondja, hogy az enyém, Az anyám, úristenit. Mind azt mondja, hogy az enyém. Hát hasonlít. Az is azt mondja, hogy hasonlít. Hagyjad már most azért, mert cigányjány. Hát most azért, mert cigányjány. Hát az anyját is baszhatták a cigányok, nem? Hallod, mit mond? Mondjad, Csoki Luka. Csoki Luka. Hát én nem tudom, gyerekek. Jó van az. Legyen igazatok. Lukam Csoki. Tóti. A cigánypulyáknak mind ilyen barna a szemük, meg fekete a cigány kislegyerekeknek. Mindnek ilyen a szeme. Nincs kék szemű cigány, csak amelyiket valamelyik magyar baszta meg. Nincs kék szemű cigány, azt már magyar baszta. A gárgyó, meg az üzletes. Hát azt ki tudja, anyádat is kibaszta. Tényleg?
Hát anyádat is baszták, mint a lovat. Hát ez van. Tiszta Ferenc Orgomány, te csak hallgassál. Lara, odaadom. De... Hát mindegy. Csücsik fel. Így odaadom neked, jó? Ezt lezárom. Ez a Bobek. Mit akarsz, Bobek? Jó, hát tudjátok, mennyibe kerül egy DNS teszt, gyerekek? Semennyibe. Semmennyibe. Igen, nekem. Igen. Dehogy is, aki bukja, az fizeti. Nem. Azt mondja, még a kislány anyukája is hasonlít rám. Hát mert cigány, hát az is egy fekete grindusz. Nem igaz, ne hittetek, én fehér vagyok. Nincs. Kell engel fejezni. Szépecske. László Géza, ha te nem lennél ebbe a live-ba, nem is tudnám, hogy mi lenne nélküled velünk. Ugye? Ugye jól mondom, Piko? Ezt tud főzni. Tud főzni. Holnap mit főzünk, kicsim? Még megálltam. Még nem Amit tudjuk. én megeszek. Amit ő megeszik. Hát, mindegy, gyerekek. Hát ott hol? Töltött káposztát. Hát jó lenne, Józsik, tényleg, az jó töltött. Töltött káposztát. Igen, Roland. Mert az nem bírta betorkolni a faszt. Én őszinte vagyok. Melyik? Hát a vak. A joga? A mester. Csak legyen mit főzni. Tényleg, igazad van, bátya. Legyen mit főzni. Ma megint nincs pénzem, cigány. Ezt magyarázom nektek. Hát hiába a pénz. Hát mire eljutsz egy másik következő projektig, hát addig feléled a pénzedet. Ma megint ott kezded, hogy a nulláról. Isten meg a mencs. Hát Lacikám, hát ezeket etetni kell, meg itatni, cigiztetni, kávéztatni, számlákat fizetni, fasszal ellátni őket. Hát mi vagyok én szerinted? Terminátor vagyok? Vagy mi az Isten? Én nem vagyok terminátor, hé. Hát tudod te? Hát felveszed a nagy lóvét. Te hogy veszed még fel hónap a lóvét? Én tőlem kapnak mindent, de gondolom. Hát csak annyira leszek hűséges, Tóti, mint te. Tényleg, te jány, mi lett a kígyóval, azt kérdik. Milyen kígyóval? Az Ádám és Évából a kígyóval. Hát az Lucifer, az ördög. Na látod, ő is azt mondja, valamelyik itt mondta, hogy ő az ördög, a Lucifer. Akkor hova tűnt? Elment. De hova? Hát visszament a pokol aljára. Aha! Ugyanitt mondta az egyik csávó, hogy a kígyó, ő is ugyanezt mondja ez a lány, hogy az visszament a pokolba. A kígyó. Igen. És honnan tudod, hogy visszament? Mert ez Bibliában. De bele van írva? Nincs beleírva. A Bibliában. Azt, hogy a kígyó fogta magát, azt lement a pokolba, az nincs benne. Mi az Ókönyve? Nincs Hogy benne. ne lenne már? Nem az új Bibliát mondom, amit mindenki olvas, hanem azt, amelyiket amúgy senki se olvas, kivéve azok, akik rendes reformátusok, meg görögkatolikusok. Valamelyik itt mondta, hogy az ördög, a Lucifer, és az visszament a kígyó a pokolba. Eltűnt. Nem is írnak utána róla. Ó, Antikám, így áll energiaitalt. Lassan. Minden második nap felkeresnélek. Na te engem, Géza, ne keressél fel, mert te megőrítenél, azban biztos vagyok. Ó. Hogy hol vagyok? Hát itt hol vagyok? Kígyóiak, az is lehet. Na mindegy, már ketten mondták, hogy a kígyó az az ördög volt, a sátán. Igen. És azt, igen, Isten megátkozta a kígyót. Igen, azt már ketten, még valaki itt mondta, hogy az bele van írva, megnézte,
A kígyó visszament a pokolba. Ki mondta azt, hogy megátkozta Isten a kígyót? Ő volt vagy a sátán, itt mondja. Lucifer. Hát hogy ment le, bazd meg? Hát Richard, hát Hát ő a lekúszott. angyal. Úgy, ahogy Isten eltűnt. Mit csinált? Isten is eltűnik, nem? Megjelent és eltűnt. Ja, megvan, bátyja. Hát nem egy élőlényt kell gondolni a kígyónak. Az nem egy élőlény volt, hanem kígyó formájában volt Lucifer. Igen, Tehát ahogy megjelent az a buzi kígyó, el is tűnt. az így eltűnt vissza a pokorba, olyan, mint az időutazás. Van a Bibliában, mikor Krisztus megkereszteli. Transformálta magát. Hallod, a Bibliában van, amikor Krisztus megkereszteli János, és a madár elszáll. Az meg Isten, de nem Isten van ott. Laki Tamás, toronycsapágy. Jaj, nyikorog? Hát a szervo, olyan az égszíjad laza. Szervóolaj kéne beled, az égszíjad laza. Felrakom, jó, mama? Hát ez hívő. Hát már hozzá vagytok szokva a szellemi fogyatékosokhoz. Hozzá vagytok szokva sok szellemi Nekem fogyatékos. érettségim van, meg szakmám. Tényleg, Nem vagyok hülye. ennek érettségie van. Hát most nem kell. Ami tényleg kopasz. Kinevetik. Nem, érettségim van. Tényleg megvan. Itt raktam le nálad. Hívj, akkor miért oda? Átkozta egy egész életbe, hassan járjon. Akkor biztos ugyanúgy elátkozták a kígyót, Nem átkoztam. mint a cigányok szokták, a cigánynők az urukat, hogy Úr, így csúszkáljál Mária Pócsig. hallott, két főangyal volt. Lucifer, Meg meg Gabriel. Gabriel. És Aha. mivel Lucifer nagyobb akart lenni, mint Isten, ezért leküldte a pokol aljára, hogy ő legyen az úr. Elátkozták el a kígyót, hogy így csúszkáljál Mária Pócsig, mint a kígyó. Hidd el nekem, hogy az így volt. Úristen, valamelyik nagyon bibliás. Gyere, mamám. Én estet veszel fel? A Dezik, fiacskám, látod, ez a baj bennetek, Dezik. Te magyar, te gágyó, azért, mert valaki cigány. Már nem lehet érettségie? Ne ítélkezz, te magyar, mert elítéled a cigányokat, te is. Látod, a magyar elítélte? Né, hát milyen 10 osztály? Igenis, megvan az érettségie. 12 osztálya van, meg 2 szakmám. Meg 2 szakmája van. A magyar elítélte a cigányokat, látod? Rögtön. Nekem is van 8 osztályom, bátyja. Annyi, hogy a 7-et, 8-at 35 évesen tettem le. De akkor is megvan. Dehogy jó még a Ranger. És csak meg. Te is cigány vagy? Azt hittem, ja, az orgován a magyar. Ja, jó van, bátyja, hát az orgován a magyar. Összekevertelek az orgovánnal. Az is Isten. Milyen virsli. Ja, az a virsli volt, tényleg. Jó van. Voltál osztálykiránduláson is. Nem vittek nem, miért nem a sitten tettem le a 8-at, hanem a munkaügyi által. Még a sitten. Most kapcsolok, hogy miket mondtok ti. Nem a börtönbe tettem le a 7-et meg a 8-at, hanem a munkaügyi által tettem le. Még fizettek is érte. Gyere, esőnek, vegyük ki. Utána játszom. Oké, 8 osztály. Igen. Oké. Autószerelőt. Hát én nem vagyok autószerelő. Még autószerelőt azt hol? Hát azt az életbe. Mert tiédet is. Tótikám, éljünk úgy, hogy legyen mit meggyóni a halálos ágyunkon. Hát megvan az a lényeg, így van. Nekem ne küldjék kígyót, hallod?
Abba biztos lehet Roland. Hoztál neki pelenkát? Én nem tudom, hogy kire ütött ez a pulyász. Mondd már meg, ki az apád. Mondd már meg. Te kisjány. Mondd meg, ki az apád. Te biztos tudod, hogy ki hozta fel a nyádat. Há? Telefonos amúgy. Te is telefonos vagy? Elveszi. Mondd már meg, ki az apád, te cigány jány. A szemedről látszik, hogy egy alákerelő kis kurva leszel. Te egy kis Beszélgetni. kurva leszel, látszik. Mocad, nem. Ez egy fekete grindus alákerelő cigányjány lesz. Ő okos lesz. Paracskán. Én dehogy voltam én paracskán, Isten meg a mencs. Jó, meleget csináltam, hogy tudjunk csupaszon aludni. Nekem még a seglyukom is ki lesz. Az a románra hasonlít. Milyen románra? Hát mindig mutasd a csajt. Gyere. Amúgy majd állj már fel. Minek? Ezért meg leveszem ezt a plét. Vedd le ott a szekrénybe a tiszták. Felrakom. Ó, azt mondja, Sia Sanci! Hát amúgy meg Robert Molnár. Ebben teljesen egyetértek veled. Teljesen egyetértek. Kis bűr. Azt mondják bűr. Még bűr. Nyaka, nyaka. Hát de igazad van, Robert. Bravo! Ragadj vele össze! Gyerekek, én nem potyára vettem magamnak energiaitalt. Vettem magamnak egy pak borotvát, mert egy az biztos, hogy kevés lesz. Beverek vagy 5 energiaitalt. Figyelj, az állóképességemmel nincsen baj. Nem így semmi baj az állóképességemmel. Odalent viszont már van egy kis probléma az állóképességemmel, de azt mondom nektek, hogy ha valamelyik lány asszonynak érzi magát, az úgy is segít azon, hogy azottan állóképes maradjon mindig is. Jaj. Nekem nincs baj. Az erőnléttel abban nincsen baj. Te szoktál húzban? Áj, te hogy kell audon, nekem az nem kell. Hallod? Semmi eredménye, hát én már próbáltam. Hát minek az cigány? Hát az semmire nem jó, legalábbis nekem. Így van, Sinter, ezt beszélem. Hol vannak? Az agy nem is. Ja, ott van abban a szekrényben. Nagy szekrényben, az tiszta. Nem jó! Te fiú, hát én szedtem be. Majdnem összehánytam magam tőlük. Azt leveheted az egészet, ami itt van lent. Jaj, dehogy is. Az is tiszta. Az mind tiszta, én azt mind kimostam. Azt nézem mekkora. Ez jó ide a Lorának. Akkor azt tedd oda. Nekem jó ez amúgy ide. A kisgyereknek tegyél oda valamit. Ezt akarom levenni, nem látod, hogy ilyen? Mi lesz? Milyen gatya? Na mindegy, gyerekek, én még elszívom. Jaj, már 9 óra cigány. Elszívom ezt a cigit. Utána jól lakok. Üres gyomorral, gyerekek. Hallod, nem lehet lenni. Mert még csobog a víz a gyomromba. Rendesen iszom a kaulát. Azt hallod, még csobban a gyomromba a kaula. Az ürességtől. De el lesz live, egyből felfüggeszt a Facebook, te vagy mi ez a TikTok.
Köszönöm, Sanyikám. El ne boruljon az a kislány. Te. Nézzek, elborul az a kis csajszi. Meg tud ülni. Megül. Figyelj, lehet az én gyerekem, mert már mivel játszik? Már a kocsi kulcsokkal játszik. Nézd csak, hogy tudja mi az, hogy kulcsok. Az micsoda ott, kislány? Lara? Már indítja az autót. Autó? Mi? Fognál meg az arcoddal. Igen? Apád merre van? Tudod, ott van. Na, ezt is el kell altatni minél hamarabb. A szekrénybe. Dehogy is izét keres, pokrócot. Azt mondja, pénzt keres a szekrénybe. Pokrócot keres az ágyra. Ha már lezártad a busz, cigány. Hallod a nagy plétjeink, amik erre voltak jók? Hát én honnan tudjam, hol van? Nézd, a kintről ne hozd be, mert ott a kutya feküdt rajta. Már mindegy, azt veszem le, akkor ez maradhat, csak azt vegyem le. Vedd le, az fordítsd át. Nem jó, hogyha átfordítsa a pokrócot. Mert ez a román lezárta a buszt. A busz meg teli van plédekkel, bátyja, csak mondom neked. Az egész pléddel? Az egész busz teli van pléddel, meg cuccokkal. Most milyen jó lett volna... A buszból kivettem volna egy kis, szép kis rózsás román plédet. Hát? A román erre, kocsi? Hát akkor... Lezárta a buszt. Milyen jó lett volna egy kis rózsás pléd, jó kis pamutos anyagú. Ez így jó. Jó, hát. Nekem meg fordítsd meg, az jó van. Ja, hát az nagy. De nem kell kinyitni. Mióta vagyunk együtt, Tomi? Hát egy pár óra hosszája, testvérem. Hát most ismertem meg. Igaz? Most ismertem meg. Üléshúzatod. Jó lenne, ha lenne sinter. Nincs üléshúzat. Bátyja, 140 kilométert mentem utána. 40 helyett. Na, akkor most ezt a teljesítményt ki tudja nyújtani, hogy 40 kilométerre lakik, és 140-et mentem. nem tudom milyen kocsim van, de valahogy ez nem stimmel, ez a kilométerek itten. Szoktál takarózni? Én? Persze, hogy betakarózok. Ez a pléd amúgy jó. Csak az igazi családra vágysz. Hát itt van a lányom, a feleségem, mi kell még? Gyere, ülj fel. Került, hogy tettél. Hát, mert elvitt a genyó GPS. Vitt van fel az autópályára mindig. Hát én meg azt a luxust nem engedhetem meg magamnak, hogy én autópályán közlekedjek. Gyere beljebb. Hozok meg egy játékot. Hogy mi? Azt hogy? Ha most mondom, úgy elvitt a GPS, és a legvégén már kikapcsoltam a GPS-t, mert én tudtam az utat amúgy nagyjából. Én tudtam. Hát mondom, jó van, ráhallgatok a GPS-re. Persze. Dehogy ettem még, Zuzi. Motorkód. Ilyen. Sose leszek nagy menő, mint Pico. Na mindegy, együnk valamit, nem? Eszed? Hozzak be? Hát nekem melegíts már egy kis kogyfalékot. Kiszedem még azt a húst, amit benne van a fazékban, meg szaftot szedettem. Nekem bőven szedhetsz szaftot. Vigyázz. Hát mibe? Laci, mindig az árnyékom lesztek. Hát minden gyerekek,
Én jó éjszakát kívánok nektek. Megyek, lemosom a túrót. Megberetválkozok. Megfürdök, jó alaposan, mert rám tér. Jól lakok. Feltekerem a fűtést. Lehet nyitott seggel aludni. Van Isten? Hát mit tudom én már, hallod? Kösz, Jonatán. Na hát köszönöm. Na felléptem, hogy igazából nem dolgozok, az esti program az már megvan. Elbabázunk, eljátszadozunk, de nézzétek meg, hogy tud ülni a kis szarházi. És látod? Lehet, hogy az én pujám, mert a kocsi kulcsot kapja el mindig. A kocsi kulcsomat kapja el. A kis szarházi. Na, jó éjszakát nektek is. Hát Tamás, az rám tér most, az erő. De van itt erő, nyugodjál meg, csak ritkán jön elő. Na, sziasztok mindenki! Csináljuk a dolgunkat. Hova mondja neked 8 hónaposan? Na, sziasztok! Szia, Kósám!